Sziasztok! Ebben a videóban egy golyós csapáját fogunk lemodellezni. Kezdjük is a külső gyűrűvel. Kattintsunk az újra, nyissunk egy sketchet, az XY síkra nyissuk a sketchet, rakjunk le egy 130-as átmérőjű kört, és egy 106-os átmérőjű kört. Azután ezt texturáljuk ki 31 mm-re. Utána nyissunk egy sketchet az YZ síkra. Helyezzünk el egy téglalapot az imént látható módon, ez 12 széles lesz. A golyóknak a mérete az 24-es átmérőjű lesz, szóval akkor ilyen rádiuszú kivágást kell majd csinálnunk. A körnek a középpontját méretezzük a téglalap alsó vonalától 8 mm-re. Az XY síkot helyezzük középre, azután erre a segítségre helyezzünk el egy 130-as átmérőjű kört, de ezt ugyanúgy megoldhatjátok a Project Geometry funkcióval. Azután a Sweep eszközzel vágjuk ki a gyűrűnek a belsejét. Hát állítsunk be alapanyagot, az esetünkben legyen acél. Akkor következzen a belső gyűrű. Itt is ugyanaz. XY síkra csináljunk sketchet, rakjunk le egy kört, ami 74-es átmérőjű, és egy 50-es átmérőjű kört. Ezt extrudáljuk ki, ugyanúgy 31 szélességgel. Utána az YZ síkon helyezzünk el ugyanúgy egy téglalapot. Ugyanúgy megcsináljuk, ahogy az előbbi módon a kialakítását a gyűrűnek, hogy a golyók beleilleszkedjenek. Itt újdonság nem látszik igazából. Ugyanúgy a Sweep eszközzel kivágjuk a külsejét, és akkor kész is a belső gyűrű. Ennek az anyaga is acél lesz. Egyébként azért állítjuk acélnak, mert a legtöbb csapágy acélból készül általánosságban. A golyónak az elkészítése ez nem lesz túl bonyolult. Megint csak nyissunk egy fájlt, XY síkon egy sketchet, a golyónk az 24-es átmérőjű lesz. Csináljunk egy felkört, és akkor a revolval a tengelye körül megszudáljuk ki. Ennek az anyaga szénacél. Következzen a kosár.
Helyezünk el egy 94-es átmérőjű kört, és egy kisebbet, egy 86-os átmérőjűt. Ezt extrudáljuk ki 16 mm-rel. Utána az oldalán kattintsuk rá, és Sketchben szerkesszünk. Ugyanúgy helyezünk el egy olyan kört, ami megfelezi ezt a vastagságot, ez 90 lesz. És ugye a golyókat fogja összefogni, tehát ugyanúgy a mérete a körnek 24-es lesz. Helyezünk el a kört metsző egyenest. És a revolve funkcióval megint csak töröljük ki, vagy hát vágjuk ki ezt a részt, és ezzel meg is van a gyűrűnek a fazonja. Rakjunk rá rádiuszokat, 2,1 mm-es. És osszuk körbe a circular crunch-al. Nyolc darab lesz belőle. Azután a shell-lel csökkentjük a vastagságát. Ezzel a thickness oda a vastagságát az adott dolognak kell beírni, hogy mennyi maradjon. Ahogy láthatjátok, és így működik. Már csak egy dolog maradt hátra, a furatoknak a ráhelyezése. Tegyünk rá egy egyenest 22,5 foktól az Y tengelytől. Helyezzünk le egy 90-es átmérőjű kört. Rakjunk le egy pontot ezeknek a metszetébe. És akkor a hol parancsal 2 mm-es furatot helyezünk bele. Ezután osszuk körbe őket, ebből ugyanúgy 8 darab van. És ezzel el is készült a kosár is. Ugyanúgy szénacélt állítunk be. Ha hasznos volt számodra ez a videó, akkor dobj egy lájkot, ha szeretnél még hasonlókat látni, akkor iratkozz fel, kommentben várjuk a kérdéseiteket. Sziasztok!